Na hát, sziasztok! Én SCD vagyok, vagyis Futballkártya Dominik, és ebben a videóban az új 2016-os focis csomagot fogok kibontani, de kettőt. Egy Huntelárosat, meg egy valamilyet, nem tudom a nevét, úgyhogy megvan nekem, nem mindegy. Tehát ezeket fogom kinyitni. Ugye itt leírja a rikeket, tehát van ilyen Top Master, minden ücsű, gatya. Na, kezdjük a Huntelárosra végére hagyom, mert abban biztos, hogy jó van. Kibontom, és itt van. Remélem jön majd egy legend. Jó, kaptunk egy Gilmest, Goal Machine-ba, egy Wilshere-t, amit cserélek, egy Juanfront, amit cserélek, Subotist, amit cserélek, egy Rakitist, amit cserélek, és a Csempongot, amit cserélek. Ez itt eddig csere volt. Jöjjön a Huntelár, amiben 5 legenda lesz. Reméljük. Az első az Lomertz csere, Smolkinov csere, Guarin csere, Pardo csere, Walton csere, Munoz csere. Hát ennyi lett volna ez a videó. Köszönöm a figyelmet. Ha tetszett, iratkozz fel, lájkolj. Én FCD voltam. Sziasztok!